Szerintem, amikor már ez itt van a háttérben, akkor mindannyian nagyon jól tudjuk, hogy mi fog következni, és nagyon nagy szükségünk is van rá, mert ahogy látjátok, kicsit, hát sokan vagyunk ezen a kis scotchin, ugyebár. És mivel szerintem már bőven kezdjük átlépni azt a súlymennyiséget, amennyit ez elbír, legalábbis papíron, szerintem itt az idő kiválasztani a következő 4 könyvünket, amiket le fogunk erről szedni, mert már nagyon ráfér. Olvas egy milliárdos románcot. Amúgy szerintem őt fogom választani, mert ők mindig piszok gazdagok, tehát hogy az első 2 részt olvastam, ezek a palik, figyelj, úgy dobálják a pénzüket, mint hogy cukorka lenne, tehát hogy kérdés, hogy ez mennyire számít, mert alapjáraton ez egy sportrománc, ugye hoki van benne, viszont a pali az hát mindenféle kérdés nélkül általában dúsgazdag szokott lenni. Megnézzük, van-e másik opciónk, hogyha nincs, akkor ő. Talán még ő lehet ilyen milliárdos. Bátyám legjobb barátja, te milliárdos. Akkor szerintem őt kell, hogy választjuk, ugyanis ő mégiscsak egy sportrománc, akkor ő lesz itt a gazdag palink erre a hétre. Úgyhogy az első könyvünk már meg is van. Bátyám legjobb barátja, mostanában nagyon-nagyon sok ilyen könyvet olvasok, meg tudjátok, mit olvasok még mostanában? Nagyon sokat. Single Dad románcot. Mostanában ez a 2 tróp folyamatosan ismételi egymást. Már kezdem néha unni egy kicsikét, de figyelj, I guess. Szóval milliárdos románcunk megvan a hétre. Na hát, ahogy látjátok, háttért, illetve országot is váltottunk. Most nem tudom, hogy kellene mondanom, otthonról hazamentem, vagy mindegy. Lényeg, hogy most olvassuk, vagy hát próbáljuk olvasni a Csábítót, a Taming Mr. Walkert. Az a helyzet, hogy hát nem voltam valami türelmes ezzel a könyvvel, mert 32 oldalt olvastam eddig, és ezt a 32 oldalt úgy utálom, ahogy van. Oh, guys! És sose jó. Sose jó jel. Ne haragudjatok meg egyébként azért, hogy kinézek most jelen pillanatban, már nagyon-nagyon késő van, és nagyon fáradt is vagyok, és ahogy látjátok, itt nagyon sok minden történt közben. Most ültem neki ennek a könyvnek, hogy majd valamennyit haladok vele. Konkrétan utálok minden egyes betűtben. Amúgy simán benne van, hogy csak azért, mert az egyik skillem, mint egy olyan ember, aki nagyon sokat olvas, szinten, napi szinten befejez könyveket, és tényleg ilyen átlag évi 80 könyvet olvas, így nagyon gyorsan kiszűröm a közhelyeket, nagyon gyorsan tudom, hogy mi az, amit már 600 milliószor olvastam, és nagyon gyorsan tudom, hogy mi az, ami már úgy 600 milliószor elém került, és hogy így nagyjából tudom, hogy mi fog történni ezzel a történettel. És ugyanez az érzésem volt most is, elkezdtem olvasni a könyvet, és így minden egyes mondata ilyen szemforgatást váltott ki belőlem, hogy annyira közhelyes az, annyira olyan sok ilyet olvastam már, ez a tipikus utálom, mert egyszer a múltban volt köztünk valami, és Grumpy Pali, és aztán most fogadni, mert itt most lefogadom nektek, 100 oldalig be fognak szólogatni egymásnak, aztán úgy fognak, mint a nyulak, és aztán meg a végén ki fog derülni a Paliról, hogy ő egész végig szerette. Itt most megmondom neked, hogy ez lesz a könyvnek a cselekménye, ha nem, akkor nagyon rossz. Akkor visszavonok mindent, amit mondtam. Akkor jokes on me. De van egy olyan érzés, hogy ez lesz. Mint mondtam, 32 oldalt olvastam, hamar ítélkezek, amit most jelen pillanatban hallatok, úgyhogy az lesz a dealünk, most itt ebben megegyezünk, hogy 100 oldalig olvasom, hogyha 100 oldalig még mindig az a véleményem róla, hogy ezt amúgy van ilyenem is. Ez nagyon menő. És hogyha 100 oldal nem, még mindig ott fogunk tartani, hogy nem tetszik, akkor meg lesz az első reading blogos DNF-ünk, mert nem akarok időt pazarolni egy olyan könyvre, amire tényleg minden sora szemforgatás. Tehát, hogy arról szóltak az első pár oldal, hogy a barátnőivel leültek, és egymásnak a szexuális életét kitárgyalták. És erről 4 oldalon keresztül olvastam. Én nem akarom tudni. Thank you, de nem, ezt megtarthatjátok, ezt az információt.
elmondom nektek, mi az én igazi bajom. Túl sok munkahelyi románcot olvastam mostanában. Meg túl sok ilyen lightos könyvet olvastam mostanában, és megint kezdem azt érezni, hogy beleuntam. És ennek általában reading slump szokott lenni az eredménye. Úgyhogy 100 oldal, itt most dél, és ugye 100 oldalnál még mindig semmi, akkor DNF. Lehet nem végig, lehet nem végleg, hogy soha többet nem nyúlok hozzá, lehet, hogy csak időszakos DNF, de hogyha 100 oldalig nem fog belőlem semmit kiváltani, akkor elköszönünk egymástól, mert most nyár eleje van, július eleje van, mikor én ezt felveszem, július 5-e, ha jól tudom már milyen nap van, nagyon késő van, amikor ezt felveszem nektek. És nem lenne úgy, és nem akarom úgy kezdeni ezt a nyarat, hogy reading slump, mert a 600 millió közhelyes történetet olvasom, és megint nem fogok miatta olvasni utána hónapokig, ilyet nem vagyok. Tehát én ezt januárban megcsináltam, hogy reading slumpom volt, és utáltam, és most jött vissza a személyiségemnek a jelentősebb része, nem fogom elveszteni. Úgy következő 70 oldalban nem váltja meg nekem a világot, akkor elköszönünk egymástól. Hatalmas nagy gondba vagyunk, guys, mert úgy gyűlölöm ezt az egészet, ahogy van, tehát, hogy akkora ikkem van az egész, úgy, ahogy van, tehát és akarok róla beszélni, és el se jutottam a 100. oldalig, és minden erőmmel azon küzdök, hogy be tudjam fejezni ezt a könyvet. Tudod mi? Már csak visszagondolni, no, akkora, tehát, hogy elmentek egy buliba. Csajnak jelen pillanatban van barátja, de a barátnői rá akarják beszélni arra, hogy kezdjéne úgy palizni, hogy még nem szakított az előző barátjával. Most buliznak. Jó. És most megjelent a bátyjának a legjobb barátja, a férfi főszereplő, ez a Danny. És egyszer már kiofolta a múltba, és most találkoztak. És a csaj tipikusan az a buta liba viselkedésben van, hogy most a Palinak van egy ilyen szőke nő, aki ott legyeskedik körülötte, és akkor jaj, látom, már tovább lépett, jaj, mit tudom én, és akkor mikor mondta a barátnője, hogy kell a csajnak új Pali, akkor a Palink rá mindjárt mondta, hogy nem, biztos, hogy nem akarja őt összeismertetni senkivel. A csajnak az első reakció, jaj, mert a Pali azt hiszi, hogy már a barátainak sem vagyok elég jó, tehát, hogy kussoljál, tehát, hogy nem. És mindegy, most egy Pali rámozdult. Ezt láttuk jönni, és aztán átváltottunk a Palinak a szemszögére, és én ezt nem vagyok hajlandó felolvasni. Én nem vagyok hajlandó ezt felolvasni, de ide berakom neked. Olvasd el, érezd a szekunder szégyenérzetet a testedben, a lelkedben, és érteni fogsz szerintem. Tehát, hogy ezt úgy, hogy a csajnak barátja van, a barátnői, azok most konkrétan annak ellenére, hogy barátja van, Palit keresnek neki, eljátsza a butalibát a női főszereplő, a Pali meg nem tud csak a lentebbi fejével gondolkozni. Tehát, és ez konkrétan még csak a 49. oldalon történik. Ez így mind. És megnézzük, hogy eredeti nyelven lesz-e jobb. Vagy eredeti nyelven eljutok a 100. oldalig, de hogyha még egyszer főkur valamelyik DNF, és soha többet nem hallotok rólam. Tehát, hogy DNF, és akkor nekem ez a sorozat, meg ez a könyv halott. Eltemetem. Csak most videóvágáskor tudatosult bennem, hogy a legutolsó felvételt véletlenül elhagytam valahol ennél a könyvnél. Még lett volna egy jelenet. Lehet jobb is, hogy nem fogjátok azt a felvételt látni, mert nem voltam benne valami kulturált. Mindegy. Lényeg, hogy a 100. oldalnál pontosan úgy letettem ezt a könyvet, és úgy DNF-eltem a könyvet, mint még életemben soha, és azóta is csak átkozom az egész könyvet, hogy minden zavart benne, amit el tudtok képzelni, mindent utáltam benne, amit el tudtok képzelni, úgyhogy ez egy DNF lett. A végén 100 oldalnál nem bírtam többet, és TikTokon van egy jó kiakadós videóm, amiben így nagyjából összefoglalom, hogy mi történt. Itt YouTube-on már nem akarom tovább húzni. Szörnyű volt. Köszönöm a lehetőséget, de nem köszi. A második könyvünk legyen ő. Azt mondja, hogy a cím csak egy szóból áll.
Mondom a versenyzőinket. Starside, Lightlark, Unsteady, Fable, Outmatched, akkor szerintem még ő is, illetve a Nightfall. Ezek közül, amit már nagyon-nagyon régóta szeretnék olvasni, és már tényleg kellemetlennek tartom beismerni azt, hogy nem olvastam, az a Nightfall. Eddig azt tartott vissza, hogy hát van egy vastagsága ennek a könyvnek, de mindig csak tologatom ezen, mindig csak arrébb van rakva, mindig nem mutatom nektek, és sose választom ki, úgyhogy szerintem itt az ideje, hogy ez megváltozzon, és kiolvassuk őt is. Ezzel együtt pedig sajnos be is fogjuk fejezni a Devil's Night sorozatot, ami hát hatalmas szívfájdalom nekem, mert én ezzel fedeztem fel a Dark Romance műfajt, és hát fájdalmas lesz ezt elengedni, de figyelj, egyszer mindennek eljön az ideje, úgyhogy megvan a második könyvünk. Én csak annyit szeretnék mondani, mindenféle spoiler nélkül, hogy a 26. fejezet 26. fejezetben a jelenet, az minden, amire valaha vágytam, és több. Hú, ez a nő, ez zseniális. Én tudtam, hogy valami lesz majd Will és Damon között, attól függetlenül, hogy nem ők a két főszereplők, azt azért, hogy ne felejtsük el. De hogy a csaj, és ott... Guys! Én ezt tegnapi nap kezdtem el, és úgy képzeljétek el, hogy idáig olvastam körülbelül, valahol itt álltam meg, és aznap nekem délután lett volna egy programom, amiért el kellett volna mennem otthonról, lemondtam. Full komolyan mondom, lemondtam. Nem, egyszerűen nem hagyta tegnapi nap ez a könyv el a kezemet, és ma körülbelül itt kezdtem el újra, és most tartok a 37. fejezetnél, úgyhogy már csak ennyink van hátra. Egyetértek azokkal is, akik azt mondják, hogy túl van írva egy kicsikét ez a könyv, illetve hát, mint látjuk, nem egy délutáni olvasmány, a maga 700 valahány oldalával, és tény, hogy néha én is érzem, hogy túl van írva, és hogy túl sok lett, úgymond, de ez nagyon-nagyon kevés esetben zavar. Tehát, hogy annyira benne vagyok ebben az egészben, és annyira nem látom most jelen pillanatban semmi más, csak ezt a könyvet, hogy néha abszolút nem zavar, hogy ugyanazokat a dolgokat tárgyaljuk ki, meg hogy mennyire részletesen, meg hogy mennyire úgymond felesleges jelenetekkel mondtál, abszolút nem zavar, mert mindent így kajálok, ami jelen pillanatban történik. Hát én ezt ma mindenképpen be fogom fejezni, úgyhogy nem tudom, hogy mikorra, úgyhogy lehet, hogy következő jelenetben, mikor látok, akkor már vállalhatatlanul fogok kinézni, hát mondjuk most se jobb a helyzet, de hogyha nagyon vállalhatatlan leszek, akkor sorry, de én ezt ma egy ülésben, tehát én mai napot én úgy is terveztem, hogy én nem megyek sehova, azért nézek most itt. Tehát én Will Grayson az egész napomat éd. Most volt az a jelenet, amikor tudjátok, hogy összeállt az egész kép, minden 4 könyvnek így az egész cselekményei, minden történet, és most így, tudjátok, az utolsó puzzle darab is a helyére került. Sorry, itt nagyon nagy vihar van, és jelen pillanatban kitörik az összes ablak, de ez ne zavarjon titeket, most ezzel kell foglalkozni. Az majd a későbbi énem problémája lesz, hogyha betörik valamelyik ablak. Olyan vihar van. Na mindegy, ez most senkit nem érdekel, itt tartottunk. És összeálltak a puzzle darabok, és tényleg csak így az államot így a padon lehet megtalálni, hogy de úristen, én erre miért nem gondoltam eddig. És volt része, amire magamtól rájöttem, tény, de általában azt szokott lenni, hogy csak szavakat nem találok. Úgyhogy nincsenek benne sajnos jelölések, mert ilyen könyvet nem vagyok hajlandó angolul olvasni, mert féltem a gerincét, úgyhogy Kindle-en olvasom, azért nem látok benne. Csak egyetlen egyet, ami az előbb is elmondott 26. fejezet, mert az tényleg olyan volt, hogy hát azt még vissza szeretném keresni a jövőben, úgyhogy azt bejelöltem. Úgyhogy igen, ezt mai napon be fogom fejezni, 100%. Ezt mondtam, hogy 6-szor. Sorry. A csajt annyira nem bírom, úgyhogy valószínűleg 4 csillagos lesz a könyv.
de bármi történik benne, én azt úgy kajálom, ahogy van. Tehát én a csajt kicserélném úgy magamra, hogyha már így itt tartunk, kis szerényen, na mindegy. Meg van benne olyan mellékszál, amit így nem láttam jönni, de imádom, hogy benne van. És egyébként nagyon kevés esetben zavar az, hogy ilyen vastag a könyv, tehát hogy én a legjobb életemet élem most jelen pillanatban ezzel a 700 oldal. Azt hittem, hogy unni fogom az egészet, meg hogy majd hetekig eltart, mire befejezem. Tegnap kezdtem, befejezem, és ez mindent elmond szerintem. Úgyhogy igazából most csak feltartatok, hogy légy szíves, itt most befejezem ezt, mert na, azért ne tartsatok fel ennyi ideig. Befejeztem. Inkább ő fejezett be engem igazából. Minden perce, minden oldala megérte ennek a 700 oldalas téglának. És hogy érted, hogy már csak egy novella van belőle, és nincs több. Már csak egy novellám van hátra, és nincs több. És egyébként most vásároltam meg a pillanatban a novellát, és most tettem fel a Kindle-omra, mert így ezt így nem fejezzük be, hogy így ez a novella, ez nekem most azonnal kell. Nem akarok spoilerezni, de csak annyit engedjetek meg, hogy mondjak, hogy az esküvős jelenet konkrétan 4 csillagot fog egyébként kapni, mert volt egy-két dolog, ami annyira nem jött át, de amúgy ezen nem fogok túllépni egy hamar, tehát hogy zseni volt a könyv. Most pedig olvasom a novelláját, mert hiába van még rengeteg könyvünk ebben a reading vlogban, ne haragudjatok meg, de nekem arra a novellára most van szükségem. Most, hogyha kicsit több eszem lenne, akkor elraknám későbbre majd, amikor hiányolni fogom a sorozatot. De most nem akarok ilyenen gondolkodni, mert nekem most azonnal kell ez a novella, úgyhogy ne haragudjál meg, de dolgom van, úgyhogy így tudod. A könyvben van trigger warning. A kedvencem. Sose olvasom el egyébként őket, ez nem követendő példa. Benne is van, úgyhogy szerintem válasszuk őt, mert recenziós és határidős, úgyhogy vele hamar meg kell lennem, úgyhogy szerintem őt fogjuk erre választani. Na hát meg is érkeztünk a következő update-ünkhöz. Most van egy kis ilyen confession to make, mert ezt a könyvet már legalább 2 hete olvastam, és most, ahogy leültem szerkeszteni ezt a YouTube videót, most tudatosult bennem, hogy erről az értékelő nem is történt meg. Tehát, hogy én ezt a könyvet elolvastam, egy ülésbe ráadásul, tehát én ezt kinyitottam, becsuktam, tehát tényleg ennyiről van szó, szóval nem volt valami nagy tudomány, leültem, elolvastam, és mint aki jól végezte a dolgát, így felraktam a polcomra, hogy oké, kész. Hát nem voltam kész, mert ez az ajánló ez így elmaradt, de mindegy, ami késik nem múlik, úgyhogy most itt vagyunk az értékelőmmel. Én eddig ezek közül egyetlen egy könyvet sem olvastam, a 0-kal kezdtem, és amúgy én nagyon szerettem ezt a könyvet, 4 csillagot kapott. A végén tényleg egy nagyon gyors olvasmány volt, mert leültem, és elkezdtem, befejeztem, szóval ez így tényleg egy ennyi volt. Egy pár óra leforgás alatt kiolvastam, szóval tényleg egy könnyed olvasmány volt, és abszolút nem volt megerőltető, tehát hogy konkrétan semmi, és ugyanitt szeretném elmondani, hogy éppen ezért konkrétan semmilyen érzelmet nem is váltott ki belőlem. Elolvastam, élveztem, jó volt, miközben olvastam, de úgy különösen nem volt kiemelkedő számomra. Ami talán egy kicsike kritikám ebben a könyvben az az, hogy ugye egy ilyen érdekházasság van benne, és hála a Jóistennek akkor kötik meg ezt az érdekházasságot, amikor már a női főszereplő is felnőtt és nagykorú, mert az elején nagyon-nagyon megijedtem, mert az elején a csaj még nem volt 18, és nagyon megijedtem, hogyha ezeket úgy akarják összeadni, akkor én biztosan DNF-eltem volna, mert ez nem... Ilyen könyveket nem fogok nektek hozni, amik kiskorú házasságot tartalmaz, tehát ilyet nem fogtok ezen a csatornán, meg úgy bármelyik csatornámon sem látni, úgyhogy nagyon megijedtem, de hála a jó Istennek nem erről volt szó, és már nagykorú volt a csaj, amikor ez az érdekházasság megtörtént, a maffia, hát tudjátok, ez a szokásos
kegyetlen a világom, én is kegyetlen vagyok, de aztán megláttam ezt az ártatlan, gyönyörű nőt, és eldöntöttem, hogy őt nem fogom bántani, sémára épül a könyv. Egyébként nem rossz, tehát ezt nem rosszból mondom, csak tényleg ennyi a könyv, és ennyit is ad. Szóval, hogyha ezt keresed, akkor ezt tökéletesen meg fogod benne találni, de nem lesz az a úristen élményed. De amúgy abszolút nem tudok rosszat mondani rá ezek, de ez se rossz. Tehát, hogy értitek, amit akarok mondani. Túlmagyarázom. Rég nem videóztam, és túlmagyarázom, ez itt a probléma. Ami egy idő után elkezdett zavarni a könyvben, hogy egy kis idő után elkezdtünk úgy nem foglalkozni sem a maffiás szállal, sem így semmivel, hanem konkrétan egy idő után csak arra fókuszált a történet, hogy a női főszereplő a szüzességét mikor fogja elveszteni. Tehát, hogy esküszöm nektek, egy idő után csak és kizárólag erről szólt a könyv. Az útról, ameddig elveszti. Konkrétan. És minden más, konkrétan a főszál, az mellékszál lett, mert ez lett a hangsúlyban, hogy ők mikor fekszenek le először. Értettem, nyilvánvalóan csaj, nagyon törékeny, értettem ezt is, nem is volt vele különösebben problémám, csak tényleg erről szólt a könyv. Tényleg. De 4 csillaggal zártuk, jó volt, rövid volt, egynek elment, hogyha egy ilyen érdekházasságos, könnyű olvasmányt keresel, akkor abszolút tökéletes választás. Nekem egy kicsit keveset adott, de összességében szerintem jók vagyunk. 4. könyvünket fogjuk választani, vagy hát fogjátok választani, úgyhogy légy szíves, gondold át, hogy szeretnéd? Jelenleg felkapott BookTokon. Hát így, ez itt mind. Őt fogjuk választani, mert ő friss megjelenés, és most nagyon sokat feldobja a forjum, úgyhogy ő lesz a jelenleg BookTokon felkapott könyvünk. Én az első részét is nagyon szerettem, és szerintem nem fog csalódást okozni a második sem. Ráadásul rövid könyv, hát nekem ez egy délután lesz, úgyhogy ő mindenképpen egy jó választás lesz szerintem. Halljátok? Tehát, hogy én vagyok az az ember, akinek rendszeresen elhagyta az a száját, hogy jaj, én ifjúságit már nem szoktam erőltetni, nem, én ifjúságit. Hagyjuk, jó? Nem, ezt felejtsétek el, hogy valaha elhagyta a számat, mert hogyha az ifjúság így van megírva, akkor az összeset szeretném. Az összeset. Kollár Betty nem hagyott minket cserben. Tehát, Pali. Ezt tudjátok, tipikusan az a fajta könyv, amikor nem spicy, mert nyilvánvalóan young adultra van szó, és már csak attól görcsbe van a gyomrod, és már attól fangörcsöd van, hogy így egymáshoz érnek így. És ez tipikusan az a könyv, és annyira jól esett a lelkemnek, hogy megint 13 évesnek éreztem magam, amikor még az ilyen dolgoktól eldobtam az agyamat, tehát hogy yes, erre annyira szükségem volt. Édes Istenem, amiket ezek végigvittek ketten. A vége, na arra nem vagyok hajlandó beszélni. Tehát mikor azt hitted, hogy sinem vagyunk, mikor azt hitted, hogy már minden happy ending, és akkor ellovagolunk a naplementébe, hát kurvára nem. Hát nagyon nem. Miért is tettük volna ezt? Ugyebár? Az első része valahol 4,5 csillaggal végzett nálam, ő határozottan megkapja az 5 csillagot, sőt többet is ad még. Konkrétan olyan szintű fangörcsöm volt egyrészt, másrésztről 1 nap alatt olvastam. Én ezt leültem. Esélye nem volt se az időnek, se a térnek, semminek. Én és ez a könyv, ez egyek voltunk így. Elsősorban fogom várni a folytatást. Kollár Betty egy zseni vagy, egy mikor jön ki a folytatása? Csak úgy zárójában érdeklődnék róla. Vagy ha nem kérek sokat. Csak úgy jövő héten? Az hogy hangzik? Jövő hét? Nem? Ó. Mivel, mint ahogy mondtam, nekünk most nagyon-nagyon lokinálni kell, mert hát elég sok minden van itt, és elég sok minden recenziós, úgyhogy egy kisvárosi románc.
hogy ennek így kellett történnie. Egyébként szerintem ezt akkor sem olvastam volna, hogyha nem hozzuk ki véletlenül, mert már nagyon vártam az olvasását. Úgyhogy ezzel meg is az 5. könyvünk, és majd most látni fogjátok az olvasási folyamatát. Ez az egyik legspicybb könyv, amit életemben olvastam, pedig én aztán olvastam ilyeneket, hogy For the Fans, meg ilyenek, de ilyen 5-ből 4,5 spice-ot adnék rá, azért 4,5, mert nem minden fejezetben, csak minden másodikba. Igazából. Cselekménye a könyvnek nem sok van, nem teljes mértékben reménytelen, de nem is történik olyan rengeteg minden, és nem is rágod a körmödet, miközben olvasod, úgyhogy többnyire itt az erotikára mentünk át a könyvben, ami hát én nem gondoltam volna, hogy ennyire durva lesz, mert a főszereplő Pali az a csajnak, az ex-barátjának az apja. És úgy kerültek egy helyre, hogy a csaj visszaballagott, mert az ex-barátja felvett az ő nevében egy hitelt. És hát nyilvánvalóan még csak a tartozásokat, még csak odaig jutottunk, hogy ezeket visszafizesse, és most hívták a pénzügybe, hogy hát azt úgy be kellene fizetni, de úgy most. Úgyhogy a csaj elindult a kis autójával abba a kisvárosba, ahol a Pali lakik, és hát hóvihartól kezdve minden, amit el tudtak képzelni, ott ragad. Lényeg a lényeg. És Pali nyilván nincs ott, csak a idősebb, jobban kinéző, izmosabb apja. Of course. A csaj állatorvosnak tanul, és szüksége van ilyen szakmai gyakorlatra, ezért a Pali felajánlja neki, hogy ha már így ott ragadt, meg tényleg így a fia miatt ennyi mindenen keresztül kellett menni ennek a szerencsétlennek, a Pali felajánlja neki, hogy akkor segítsen neki ott a lovakkal, és akkor ott maradhat nála 8 darab hétig, és hát abban a 8 darab hétig, ameddig fennragadnak egy ilyen hegy csúcson, hát összemelegednek. Ugyebár? Na mindegy. Egyébként a könyvnek az 50%-áig nincsen benne annyi, csak ilyen rendes feszültség, de az az igazi feszültség két ember között, amikor nagyon akarják, de nagyon visszahúzzák magukat. És 50%-tól meg minden nyulak. Tehát, hogy nem fogták magukat vissza, az biztos. Ezt még szerintem ma befejezem. Nem biztos, hogy be fogok tudni nektek jelentkezni, mikor befejezem a könyvet, mert megyek el itthonról, és nem is leszek itthon a hétvégén, úgyhogy nem biztos, hogy be fogok tudni ott jelentkezni, mikor befejeztem. Egyelőre 4 csillagos nekem a könyvben, amúgy nincs vele különösebb problémám, de már a Spice tényleg kezdi túllépni azt a határt, amit úgy elviselnék egy romantikus könyvtől, úgyhogy szerintem 4 csillagos lesz. Hogyha ez a véleményem megváltozik, akkor majd bejelentkezek, valahogy megoldom majd, hogyha nem, és nem láttok ezután a felvétel után még egyet, akkor maradt a 4 csillagos véleményem.